A Speedword alkalmazást a böngészőn keresztül lehet használni. Ez a www.hajdubihar.hu/Speedwords/demo oldalra fogunk elmenni. Itt megnézzük a demónak a működését. Felhasználni és a jelszó az szintén demo. Belépés után ez a képernyő fogad, ahol ki lehet választani, hogy ki szeretnénk listázni a szavakat, vagy már egyből tesztelni szeretnénk. Emellett ki lehet választani, hogy melyik leckének a szavait szeretnénk listázni. Most nézzük meg, hogy az egyes leckében milyen szavak szerepelnek. Itt van a magyar, angol, illetve a leckének a száma, és két oszlopban van. Ezt kinyomtatva magunkkal lehet vinni, útközben, buszon, autóban lehet tanulni. Hogyha minden leckét szeretnénk kilistázni, annak is megvan a módja, minden további nélkül, ilyenkor egy hosszabb listát fogunk kapni. Csináljunk egy tesztet, amiért lényegében ez a program készült az egyes leckéből, ebben az angol színek vannak benne. Elkezdtem kitölteni, akkor sárga yellow, black, a zöldet el fogom rontani, úgyis ide beírom azt, hogy mondjuk green egy e betűvel, orange, elrontom a rózsaszínt is, pinget írok be véletlenül, barna és fehér. Ha megadtuk a szavainkat, akkor kiértékelhetjük a mehet gombra kattintva, és a program mutatni fogja, hogy hol hibáztunk, illetve hogy lenne a helyesen a szó, illetve mutatja az eredményünket is, hogy hány százalékosan tudtuk a feladatot megoldani. Ha újra szeretnénk tesztelni, akkor ismételten ki kell választani a leckét, és lehet újra próbálkozni, több sikerrel. A szavaknak a sorrendje egyébként mindig változik, nem ugyanolyan sorrendben jönnek be, ez direkt azért van így, hogy ne egy berögzült folyamat, egymás utáni szavak legyenek, amiket megjegyzünk, nem egy verset jegyzünk meg, hogy kék, sárga, fekete, barna, zöld, kék, sárga, fekete, barna, zöld, hanem ténylegesen a szavaknak a jelentését jegyezzük meg, ezért minden egyes próbálkozásnál más-más sorrendben lesznek a szavak kikérdezve. Ez a Speedword alkalmazás, ha tetszett, akkor ki lehet próbálni, elő lehet rá fizetni, és lehet a szavakat tanulni. Köszönöm a figyelmet!